Az 1994-es alakulása óta számos színes hagyományőrző rendezvénnyel örvendeztette meg a helyieket a Tardosi Szlovák Nemzetiségi Önkormányzat. Virágvasárnapi karikázó elnevezési programjukat már évek óta tervezték, de a pandémia miatt sajnos nem sikerült megvalósítani. Idén kézműveskedéssel, táncbemutatóval és tojásfállítással várták a résztvevőket. Mivel Tardoson ugye szlovák nemzetiség élt már az 1770-es évektől körülbelül, ezért az a célunk, hogy gyakorlatilag a most itt élő nemzedéknek bemutassuk az elődeik életét, kultúráját, és mindenek előtt a szlovák nemzetiségi nyelvet az iskolában is őrizzük és oktassuk. Ez gyakorlatilag első ilyen rendezvényünk. Hát a fő gondolat ugye az volt, hogy húsvéti karikázó. De mivel ugye a csoportjaink is ugye most élednek újjá, most kezdték el nemrég újból a munkát, ezért a táncegyesületnek a két kisebb csoportja fog a mai délutánon bemutatkozni. Előtte és utána kézműves foglalkozás várja a gyerekeket, de a Derűs Alkony nyugdíjas klub tagjai is készülnek nekünk valami meglepetéssel, és az ő irányításukkal fogjuk a tojásfákat díszíteni a művelődési ház és a polgármesteri hivatal közötti részen. Az idén jubiláló Vörösmárvány táncegyüttes igyekszik valamennyi a településen megrendezésre kerülő rendezvényt színesíteni műsoraival, így a mostani virágvasárnapi programon is részt vettek. Az ilyenkor szokásos körtánccal és gyermekjátékokkal köszöntötték a közönséget. A táncegyüttes a kárpát-medencei néptánc, népzene, ének, kultúra megőrzését, továbbvitelét, megélését tartja a feladatának, kiemelten a hazánk Magyarország, illetve a kárpát-medencei szlovák kultúrára. Én azt gondolom, hogy a gyerekeket mindig érdekli a tánc, mindenféle tánc és mindenféle zene, mozgás, a gyerekek energikusak szeretnek mozogni. Ugye a mindenkori egyesületnek, a táncegyüttes, a táncegyüttes vezetőinek a feladata az, hogy a megfelelő érdeklődést, illetve a gyerekeket összeszervezzék és a megfelelő érdeklődést fenntartsák. Ebben nagy segítséget nyújt a helyi óvoda és általános iskola, hogy ezt a munkát minél sikeresebben és eredményesebben tudjuk végezni. Az elkövetkezendő időszakban táborokat, búcsúváró délutánt és az ünnepkörökhöz kapcsolódó programokat tervezik megszervezni.